Szeretettel üdvözlök minden kedves nézőt, hallgatót. Brunner Bálint vagyok, a Magyar Kömrű nevű velszi magyar kulturális kezdeményezés alapítója, és ez itt a legújabb sorozatom legelső epizódja. Ne felejtsetek el feliratkozni a Magyar Kömrű YouTube csatornájára, valamint követni bennünket a Facebookon és a Twitteren, hogy ne maradjatok le a legújabb videókról és egyéb velszi magyar programokról, érdekességekről. Majd különleges vendéggel indítom útjára ezt a sorozatot, aki nem más, mint Cucor Sándor, a Balatonalmádi Magyar-Angol Tannyelvű Gimnázium alapítóigazgatója, de egyben helytörténeti kutató, tolmács, fordító, újságíró, és végül, de nem utolsó sorban, velszi magyar kapcsolatokat kutató történész. Sándor, ptandajhi, hogy velszül köszönjek, ahogy te szoktál. Ahogy Fenhanda. Szóval kezdenék is egy olyan kérdéssel, ami megmondom őszintén számomra is néha nehézséget okoz, hogyha tőlem kérdezik, miért Velsz? Hogyan, miből született ez a Velsz iránt és a velszi kultúra, valamint a nyelv iránti szereteted? Hát nagyon nehéz egy-két mondatban megválaszolni, de megkísérlem. Tekintettel arra, hogy az angol tanulom, még most is tanulom, az angol az nem cél, hanem eszköz. Eszköz, amelyen jobban megismerhetem a világot. És akkor, amikor elkezdtem tanulni, akkor egyre többet találkoztam a Celtic Fringe, tehát a kelta peremvidékkel, ami mindig izgalmasabb volt. Ugye az átlagos magyar kép a angolokról, tehát a brit szigeteken belül az angolokról, a stiff upper lip volt, meg arisztokratikus, meg elzárkózó, meg amit el lehet képzelni minden, viszont a peremvidéket meg mindig barátságosabbnak tűnt, illetve minden magyar embernek Arany János az a kulcs, aki a velszi bárdokat megírta, még akkor is, hogyha történelmi alapja annak a versnek nincsen, tehát nem úgy történt, és nem 500 bárdot mészároltak le, de mint példa, mint hitvallás, egy fantasztikus vers. Aztán mellette ott volt Szerb Antal Pendragon legendája. De a másik oldalról azt mondhatom, hogy hová tűntél, drága völgyünk, vagy Dylan Thomasnak a versei, vagy mondok egy filmet is, az angol, aki dombra ment fel és hegyről jött le. Tehát ez mind-mind elősegítette azt, hogy Waleshez közeledjek, illetve akkor kikerültem Nagy-Britanniába, Egyesült Királyságba, hogy pontosabbak legyünk, akkor velsziek voltak az elsők, akik meghívtak a saját otthonukba. Utána skótok voltak, majd a legutolsó az angol volt, de ott is az első olyan ember volt Londonban, akinek Wales volt az édesapja, és katalán az édesanyja. Tehát minden jel arra mutatott, hogy Wales az a hely, ahol engem is elfogadnak, és amely nekem is nagyon szimpatikus volt. Nagyszerű, és említettél ott néhány olyan címet, ami biztos a nézők számára is ismerős. A velszi bárdok, ugyebár, amiről sokat beszéltünk, az a mai napig nagy szerepet játszik a velszi magyar kulturális kapcsolatokban. Ugye Montgomeryben ott ünnepeltük májusban a velszi magyar barátság napját, és felavattuk Arany János emléktábláját is. De arra lennék kíváncsi, hogy a tapasztalatodból, ami ugye most már több évtizedes a Velsz és Magyarország közötti kulturális kapcsolattal, látsz-e hasonlóságokat a két kultúra között? Mit emelnél ki ezek közül? Hát nagyon általános válaszokat tudnék adni hirtelen, de megpróbálok szubjektív lenni. Tehát ahogy én gondolom. Egészen egyszerűen a velszi összefogás, a példamutatás, az valahol, és a hagyományok tisztelete, az rettenesen közel áll egymáshoz a két nemzetnél. Van egyfajta olyan büszkeség a saját történelmükre, illetve van egy olyasfajta nyelvi szeretet, anyanyelvi szeretet, ami megint rettenesen hasonló. Ha most a szokásokat nézem, akkor akár az ételkészítésben is teljesen más alapanyagokból, de az egyszerűségre törekszünk.
Ez szintén valahol összeköt bennünket. De most, hogyha ennél általánosabban akar megfogalmazni, akkor mind a kettőnél ott volt a Big Brother. Tehát Magyarország olyan helyen létezik, ahol mindig a nagy testvér figyelt. Hol két nagy testvér, hol csak egy nagy testvér. Velsznél mindig egy nagy testvér ott volt. Igen, érdekes megfigyelés a nyelvvel kapcsolatban. Ugye a velszieknek van egy kifejezésük, kenezelheb jájt, kenezelheb gallon, ami szinte ugyanazt jelenti, mint magyarul a nyelvében él a nemzet. Úgyhogy tényleg vannak ilyen kapcsolatok, amikre érdemes odafigyelni. Szóval rátérve az iskolai tevékenységedre, mesélted korábban, hogy évekig ápoltátok a kapcsolatot különböző velszi általános iskolákkal. Hogyan alakult ki ez a kapcsolat, és milyen eredménye lett a diákcseréknek? Voltak kapcsolatok korábban is, testvérkapcsolatok, gyakorlatilag a múlt század utolsó évtizedével alapítottuk meg a Balatonalmádi Magyar-Angol Tannyelvű Gimnáziumot, és egyértelmű volt, hogy a nyelvet használni szeretnénk, illetve szeretnénk kijutni a brit szigetekre. Ezt nem csak a gyermekek, a tanárok, hanem a szülők is rendesen támogatták. Volt londoni testvériskolánk, ahol az igazgató walesi katalán származású volt, tehát már ott megalapozódott az, hogy Wales felé is tájékozódunk. Utána pedig volt három olyan személyiség, akik mondottan érdeklődött Magyarország iránt. Tehát, hogyha azt mondanám, hogy Philip Davis igazgató úr a Moldból, Örvödről pontosabban, illetve William Thomas történetanár, szintén ebből a iskolából, valamint Irene Maddox Jones, aki északon is tanított is, és délen is, és utána kerültünk le Carmarthen mellé, Glenorchy mellé, akkor ott pedig Arvin Thomas igazgató úr, akik érdeklődtek Magyarország iránt, méghozzá olyan mértékben, ami nem jellemző az átlagos brit emberre. Magyarul a történetanárként azt mondták, hogy valahol Magyarország a változásokkal körülbelül kezdi közelíteni azt a szintet, itt most gazdasági életről beszélek, ahol Nagy-Britannia körülbelül 100 éve, 150 éve lehetett. Hihetetlen izgalmas lenne, ha megmutatnák ezt a közelmúltat a brit gyerekeknek, konkrétan a walesi gyerekeknek. Így kezdődött el, és akkor elkezdődtek a kölcsönös látogatások, ez azt jelenti, hogy általában 30-30 gyerek ment Walesbe, ők is 30 jöttek vissza, és fantasztikusan jó volt, ugye, hogy bár ezek általános iskolák, de ideig két tannyelvi iskola volt, magyarul walesi angol tannyelvű iskola. Tehát a szülők közül még voltak olyanok, akik nem beszéltek angolul, gyermekek fordítottak. Voltak olyan nagyszülők. Én is találkoztam például Arvin Thomas igazgató úr édesanyjával, aki állandóan megkérdezte, hogy miért hoztad ide ezt az angolt? És mondtam, hogy magyar vagyok. De angolul mondtam, és azt mondta, hogy gyanús vagyok neki, de ő nem beszélt angolul, tehát a fia fordította, és mondtam, hogy én Offa Árkán másik oldaláról nem csak az angolok jöhetnek, magyarok is jöhetnek. Én nem úszva jöttem, gyalog jöttem és szeretettel. Na, akkor fogadott el. Hogy milyen eredményeink voltak, emberi kapcsolatok, fantasztikus emberi kapcsolatok voltak, tehát az, hogy a gyerekek szülőknél szálltak meg, náluk is, bár nálunk megpróbálták a kollégiumot is, mert milyen érzés, ők nem voltak kollégisták, hogy milyen érzés a Balaton melletti kollégiumból lakni, de utána pedig volt, aki hosszabb ideig maradt, volt, aki visszatért már egyénileg, vagy a családjával. Az, hogy a szülők kölcsönösen látogatták egymást, valami hihetetlenül kitágult ez a kapcsolat. Illetve elvihettük Janus Pannonius verseit Walesbe. Igaz, hogy angol fordításban. A walesi bárdokat is előadtuk, akkor csak még angolul tudtuk, de megszereztük a legelső walesi fordítást is, amit aztán valahol elfelejtődött, mert a költője korán meghalt Észak-Walesben, aki lefordította, franciából fordította le, tehát kettős fordítás volt walesi nyelvre. Tehát úgy mondjam, ebben
megindultak a sportkapcsolatok, vagy meglátogattunk bezárás előtti bányákat, éppen akkor kezdték el zárni a verszi szénbányákat. Utána a rögbivel, mi verszi rögbi tornászokat, rögbi csapatokat, elnézést, hogy elmondtási, rögbi csapatokat hívtuk meg, 7-es torna volt Magyarországon, konkrétan Balatonalmádiban. Tehát ez azt jelenti, hogy több lábon álltunk, és ezt támogatta gyakorlatilag minden szülő, minden gyerek, tehát hihetetlen nagy motiváció volt, hogy bekerüljön valaki a verszi csere csapatba. Néha versenydolgozatot kellett írni a gyerekeknek, hogy csak a legjobb 30 kerülhet be. Ugye az almádi iskolában a gyerekek 2 tannyelven tanultak, tehát az angollal már régóta ismerkedtek, ugyebár, de hogyan viszonyultak a velszi nyelvhez és kimondottan a velszi kultúrához? Milyen volt a hozzáállás? Hogyan barátkoztak a nyelvvel, amikor Észak-Velszbe és később Dél-Velszbe érkeztek? Volt egy tanár úr, William Thomas északon, illetve Elspeth nevű tanárnő, elnézést, nem emlékszem most hitelen másik nevére, akik villám órát tartottak velszi nyelvből, bevezetés a velszi nyelvbe, vagy túlélés. Most ez a survival azt is jelentette, hogy én viszont készítettem egy 3 nyelvű kis könyvecskét, hát nem nevezném szótárnak, hanem inkább vocabulary szójegyzéknek, hogy mondjam, szóval az első dolog az volt, hogy gyere, magyarul is és veszi nyelven is az. Tehát innentől kezdve már motivált volt a gyerek. Utána ugye a Glenwire PG ki tudja megtanulni azt a kis rövid veszi vasútállomásnak a nevét. Hát mindegyik meg akarta tanulni. Ugye, és ráadásul helyes kiejtéssel. Utána amikor mentünk autóbusszal, és ugye az a útburkolatnak ki vannak írva a velszi nyelven, hogy lassú és arabuh, ha jól ejtem még ki, akkor azt mondja, hogy egyik gyerek, ez könnyű, hasonlít a magyar, mert oraszoljál. De hát mondom, hogy nem teljesen jó a magyarázat, de mindenki kötötte valahogy, illetve versenyt játszottak a gyerekek azzal, hogy megjegyezni a velszi nevét is egy adott településnek, nem csak az angol nevét, és azért nagyon sok eltérés volt. Vagy izgalmazgarmon, ugye ezt illet velszi nyelven, vagy pedig a köszöntés, tehát a szülőknél, vagy a kaul, hogy hogyan készül egy igazi kaul. Persze annyi fajta kaul van, hogy döbbenetes, de hát a kaul ez egy fogalom volt. Tehát, hogy mondjam, a velszi nyelv nagyon szimpatikus volt, és akkor a velsziek állandóan hangsúlyozták, ez Európa legkönnyebb nyelve. Na most hát ezen mi azt mondtuk, a magyar a legkönnyebb, mi azt tanultuk legkönnyebben, tehát ebben voltak ilyen játékos dolgok, illetve, hogy mondjam, elmentek utána a különböző néprajzi múzeumokba, ahol a népviselet még nagyon érdekes hasonlóságokat mutatott. Tehát a nyelv és a kultúra valahol együtt haladt, illetve azt, hogy ugye ha egy gyerek egyszer meghallotta, hogy a penguin eredetileg az velszi származású, és ráadásul nem fehér fejű az a drága kis jószág, az a penguin, hanem fekete fejű, tehát valószínű, az a velszi tengerész, aki legelőször meglátta az. Valószínűleg mámoros állapotban lehetett, amiről dalra is fakadt. Hát a magyarok is szerettek mámoros állapotba kerülni és dalolgatni. Tehát millió ilyen kis kapocs volt. Nagyszerű. A nézők kedvéért ugye elmondanám, hogy a káol az egyfajta tradicionális velszi leves. A település, amit említettünk, az pedig Klambarpulkünget Kogerik Vindrobot Lentesiló Gogogoch, itt Észak-Velszben, és emellett Jász Felső Szentgyörgy elbújhat, ugyanis ez Európa leghosszabb település neve. Szintén említetted, ha jól emlékszem, hogy még a sajtót is, meg esetleg egy városi tanácsot is érdekelte, hogy mivel foglalkoztok, és arra lennék kíváncsi, hogy milyen volt a fogadtatása ennek a programnak Velszben. Kármörn, tehát Kömaden városi tanácsa, illetve a grófság tanácsa meghívott bennünket, mert az egyik képviselő, D.T. Jones, aki 100 éves kort ért meg, fantasztikus friss maradt, és ő Magyarországon menekült meg a második világháborúban, tehát magyar családok segítették a Balaton körül elrejteni őt a náci csapatok elől, illetve megszálló németek elől, és ő leírta a könyvét, visszaemlékezéseit,
a magyarországi kalandjairól, titkos bevetéséről, illetve ez egész életéről. Na, ez egyrészt megjelent Velszi nyelven, utána ő fordította le angolra, és talán Magyarországon az egyetlen gimnáziumban tudom már, hogy mind a két példány megvan, méghozzá dedikálva. Nos, kaptam lehetőséget arra, hogy pár gyerekkel megjelenjek egy tanácsülésen, ahol fel is szólalhattam. Ugyanúgy Cardiffben is felszólalhattam a nemzetgyűlésben, tehát ezek olyan megtiszteltetések voltak, hogy akkor bizonyos évfordulók voltak, bizonyos események voltak, vagy pedig ugye nem gyakran mászkáltak magyarok akkor még csoportosan Velszbe, bár tudunk nagyon korai látogatókról, tudunk nagyon korai kapcsolatokról, ennek ellenére valahol furcsa volt az, hogy itt van egy magyar diákcsapat, akik kimondottan szeretnék megismerni Velszet, szeretnék többet tudni az ottani emberekről, illetve szívesen látnak vendégül velszi gyerekeket. És ugye sokat beszéltünk Velszről, de arra is kíváncsi lennék, hogy Balatonalmádiban hogyan fogadtátok a velszieket, számukra mi volt különös, milyen élményekben lehetett részük a program keretében? Hát megpróbáltunk olyan szívélyesek vagy barátságosak lenni, mint ők. Ez azt nem mindig sikerült, mert hogy mondjam, fantasztikus vendéglátásban volt mindig részünk, de hát a magyar vendéglátás sem marad el nagyon a Velszitől. Ez azt jelentette, hogy egyrészt a gyerekek kérésére megengedtük, hogy külön a kollégiumban lakjanak, mert ők még ilyet nem próbáltak. Utána természetesen a fürdőzés a Balatonba. Tehát amikor egy holdfénynél kinyitatjuk a strandot, és ott fürödhettek, ez egy fantasztikus élmény volt számukra. Utána várlátogatások, Magyarországon is ugyanúgy nem úgy néznek ki, ha a várak, mint Velszbe felépítették, vagy épségben maradtak. Magyarországon félig romokból most építjük fel a várakat, és ott majvívó tornákat viszont még nem láttak a velszi gyerekek. Elmehettek bauxitbányába, űrtávközlési állomásra, tehát olyan hely, vagy a parlament egyik ülésére Budapesten, olyan helyekre juthattak el, ahova az átlagos turista nem jut el. Ez egyik dolog, a másik pedig az, hogy a gyerekekkel együtt éltek, tehát együtt tábortűz, együtt főztek, sütöttek, együtt kirándultak, vagy együtt ünnepeltek. Tehát az a dolog, hogy Magyarországon a névnap egy különleges fontosságú dolog, az újdonság volt a velszieknek, akiknek ugye mindegyiknek csodálatos, érdekes saját velszi neve van, amit néha nehéz volt megjegyeznünk, legalábbis először zavarba voltunk, de utána kezdtük el kérdezni, hogy nem akarnak-e ők is névnapot ünnepelni, és akartak. Nagyszerű. Hát azt is említetted korábban, hogy amíg Velszben voltál, sok időt töltöttél könyvtárokban, archívumokban, és elkezdtél különböző témákban részletesebben is belenézni. Ezzel kapcsolatban lennék kíváncsi arra, hogy milyen történelmi eseményekre bukkantál, amelyben fellelhettünk valamiféle történelmi kapcsolatot Velsz és Magyarország között. Azzal kezdődött, hogy először az első Kárpát-medencéből az első turista, aki eljutott a velszi határ közelébe, az Hiszpániába született, és Hadrianusnak hívták, császár volt. Ő végében Aquincumban, tehát mai Budapest területén, Óbuda területén volt prokonzul, és innen vitte el a 20-as győztes légiót, utána Britanniába, majd pedig nem Velsz felé kanyarodott, hanem a Piktek felé, ugye felépítette Hadrianus falát fönnészakon, de ez egy különlegesség, érdekesség volt, és utána kezdtem el gondolkodni, hogy voltak-e más emberek, akik foglalkoztak, vagy pedig látogattak. Na most így jutottam el a Párizsi Egyetemre, ahol Walter Map, egy velszi tudós, levelezett Bánffy Lukáccsal, a esztergomi érsekkel, és megalapították a különbözőségeket, meg a hasonlóságokat a brit királyi udvar és a magyar királyi udvar között. Tehát ez egy egészen komoly levelezés volt, amit igazándiból mai napig nem dolgoztak fel teljességében. Utána a későbbiek folyamán különböző diákok jártak különböző brit egyetemekre, akik ellátogattak a Velsziföldre is.
De a legfurcsább az volt, hogy amikor Kossuth Lajos ellátogatott, nem ment el Walesbe, Liverpoolba tartott egy nagy gyűlést, illetve Manchesterbe, akkor ugye a hivatalos brit politika mindig azt mondta, hogy Angliának nincsenek barátai, Angliának érdekei vannak. A walesiek viszont lelkesen üdvözölték, és azt mondták, hogy ez a magyar szabadságvágy valahogy őket is lángra gyújtotta. Jones tiszteletes éppen Kossuth nyomán vezetett egy walesi letelepedési vagy kitelepülési hullámot Argentinába, Chubut völgybe, ahol még most is élnek a walesiek, kivándorolt walesiek leszármazottai. A későbbiek folyamán nagyon sokat tudnék erről mesélni, de nem akarok átmenni történelmi órába. De azt szeretném elmondani, hogy például 1956-ban Wales erején felül biztosított lakást és állást a magyar menekülteknek. Én a Mádeni könyvtárban végignéztem az akkori újságokat, és körülbelül 60 oldalt jegyzeteltem ki, amit azóta sem tudtam kiadni, mert ilyen hatalmas, akkor egy doktori disszertációt gondoltam belőle készíteni, de hát hihetetlen volt az, hogy a magyarokat hogy üdvözölték, vagy olyan veszélyekkel találkoztam, akik a 6-3-as Magyarország-Anglia fotballmeccsnél, ugye az évszázad fotballmeccsnél a magyaroknak drukkoltak, nem pedig az angoloknak. Vagy most az ember elment egy templomba, egy walesi templomba, Isten tiszteletre, és a tiszteletes azzal kezdte, hogy Grosics Puskás elmondta a 11-nek a nevét, amikor hát megdöbbentő volt. Tehát nagyon sok ilyenfajta dolog volt, ami a történelmi személyiséget kell mondani, például Szemere Bertalan, a magyar miniszterelnök borokat exportált Walesbe is és Angliába is. Tehát nagyon sok mindenkiről lehetne beszélni, de hát ezek inkább tudományos értekezésekbe kellene először közreadni, amit én megpróbáltam, különböző helyeken már publikáltam, és a diákoknak is összefoglaltam, mert egyrészt a történelemkönyvükben mindig volt walesi betét, másrészt pedig ugye nagyon sok előadást tarthattam Magyarország különböző városaiba és iskoláiba, sőt a jelenlegi magyar határokon kívül is, ahol mindig nagyon érdeklődtek, főleg például Erdélyben, hogy milyen furcsa, hogy megtaláljuk a kapcsolatokat, és az erdélyiek is a mi nyomunk után kezdtek el kapcsolatokat létesíteni walesi, illetve skót iskolákkal. Igen, és hozzátenném, hogy Bartók Béla alakja például egy olyan, amiről szintén beszélhetnénk, ugyanis tavaly ünnepeltük a 100. évfordulóját annak a híres koncertnek, amellyel, hát azt mondják a walesiek, hogy beírta magát a walesi zenetörténelembe, Aberystwythben, Közép-Walesben, de még biztos vagyok benne, hogy te is számos ilyen példát, ilyen történetet ismersz. Arra lennék kíváncsi, hogy van-e esetleg egy olyan walesi szokás, hitvallás, ami a mai napig szerepet játszik a te életedben, vagy abban, ahogy te Balatonalmádiban továbbra is képviseled ezt a walesi kulturális élményt? Hát nagyon furcsa, hogyha a walesi nyelven leírjuk a házakat, akkor a háznak ugyanúgy van homlokzata, ugyanúgy van arca, mint Magyarországon. És olyan emberarcúak a walesi házak, meg a magyar házak is. De mindig korábbira megyünk vissza, ezek rettenesen hasonlítanak. Utána nagyon furcsa, és nekem személyesen a Love Spoon volt az egyik ihletőm, amikor szerelmi ajándékokat készítettek. Sajnos a drága feleségem már 9 éve odafentről vigyáz rám, de minden névnapra, születésnapra valami saját készítésű ajándékkal, walesi példanyomán ezzel lettem meg, vagy pedig azzal, hogy egyszerűen átvettem az uralmat a konyhába, és tekintettel arra, hogy Magyarországról korábban nem lehetett kiutazni, valakinek mindig itthon kellett maradni,
ebben most nem is mennék bele, mert ez a régi rendszernek a politikai bűne volt. Akkor, amikor hazajöttem, természetesen elvittem a családomat úgy Velszbe, hogy velszi ételeket főztem, vagy velszi szokásokról meséltem. Tehát nagyon sok olyan dolog van, vagy pedig illet a velszi zászlónál mondani, bár még vízben is, mert ugye a vörös sárkány. Ki volt a családban a vörös sárkány? Tehát ez mindig, aki győzött a vitákba. Tehát vissza-vissza tértek olyan motívumok, vagy pedig az egész család elolvasta azokat a verszi könyveket, amelyeket én is fontosnak tartottam. Illetve hát, hogy mondjam, amikor Velszbe jöttek tanárok, vagy diákok, magától értetődő volt, hogy mi is vendégül láttuk őket. Arvin Thomas igazgató úrral, aki nyugdíjas, most már jó néhány éve, a Kevnaidini Velszi angol tannyelvű iskolának az igazgatója volt, többször járt nálunk. Minden mai napig levelezünk. Ha történik, elnézést, Velszben valamilyen esemény, vagy Magyarországon, vagy a kettőnk kapcsolatában, akkor azonnal leülünk és levelet írunk egymásnak, és nagyon nagy örömmel üdvözöljük egymást. Tehát ez azt jelenti, ő tudja azt, hogy boldog új évet hogy kell magyarul mondani, én meg tudom azt, hogy Bluidin Nevida, hogy kell velszi nyelven mondani. Nagyszerű ezt hallani, hogy a mai napig megvannak ezek a kapcsolatok. Szintén ezen a vonalon arra is kíváncsi lennék, hogy milyen formában örökítetted meg ezeket a kutatásaidat, kutatómunkádat, valamint a visszaemlékezéseidet ezekről az érdekes kirándulásokról, utazásokról, Slangotlembe, Slaneklibe, Carmarthenbe, Moldba, ahogy korábban említetted. Egyrészt, amikor hazajöttem, akkor volt itt egy civil egyesület, a Nyugdíjasok Egyesülete, akik kérték, és megígértem nekik, hogy mindig nekik számolok be elsőnek az ottani találkozóról, és tessék elképzelni azt, hogy amikor beszámoló volt, 50-60-an hallgatták végig ezeket a beszámolóimat. Utána cikkeket írtam, egyrészt magyar újságokban, másrészt van egy helyi újságunk, az Újjalmádi újság, amelynek majdnem azt mondhatnám, hogy rendszeresen volt egy verszi melléklete. A különböző fórumokon, magyar rádióban, televízióban szintén megszólaltam, illetve ugye összeállítottam komolyabb formában ezt a túlélési szótárt, a háromnyelvű túlélési szójegyzéket, amit elvittem Betlehembe, ez Kebádentől egy ilyen 10 mérföldre északra levő kis település, ahol egy csodálatos úriember van, aki az összes verszi szótárra rendelkezik, és gyűjtögette. Egy régi malom épületbe él, azt alakította át, egyrészt könyvtár, másrészt múzeum, egy fantasztikus úriember. Tehát eljutottam ezeket a dolgaimat oda is. Egyetemistáknak tartottam különböző egyetemeken kurzusokat a verszi kultúráról, illetve verszi kapcsolatokról, illetve olyan cikkeket, olyan tankönyvi betéteket írtam, amelyekből megismerkedhettek a verszi nyelvvel, a verszi kultúrával, illetve a kapcsolataikról. Nagyszerű, és mint tudod, az elmúlt évek során én is sokat beszéltem tévében, rádióban, valamint az interneten keresztül a verszi kultúráról, a verszi nyelvről, és ezért lennék kíváncsi, hogy a te tapasztalatodból milyen olyan félreértésekkel, információ hiánnyal találkoztál Magyarországon, ahol egy kicsit bővíteni kellett a Velsszel kapcsolatos ismereteiket, milyen félreértések voltak. Ugye az egyik, amivel nagyon sokan találkoztunk, az az, hogy Velsz Anglia része, ezt mindig tisztázzuk, hogy ez ugyebár nem így van. Találkoztál esetleg azzal, hogy valamiről nem tudtak, vagy nem voltak tisztában, vagy máshogy értelmezték, mint hogy ez valójában van? Én úgy érzem, hogy alapvetően jobban tisztában voltunk, mint a velsziek Magyarországgal kapcsolatban. Tehát most ez megint általánosítva azt mondhatnánk, aki egy picit érdeklődő, olvasó, érdeklődő ember, az jobban érdeklődik ilyen területek iránt.
Nem is akarom úgy megkülönböztetni, hogy ha most skótokat, íreket, velszieket, angolokat összevetünk, akkor ilyen szempontból a velsziek és a skótok vezetnek. De talán van olyan terület, ahol az írek vezetnek a Magyarország ismeretében. Nálunk nagyon kevés ember volt az, aki elnézést kérek kölgés miatt, nagyon kevés ember volt, aki keverte a Walesi területeket, vagy Angliának nézte. Ami furcsa volt az, hogy a Walesi nyelv miért különbözik az angoltól. Tehát ami félreértés volt, és amit el kellett oszlatni, hogy a kelta nyelvek azért azok teljesen mások, és mennyire eltérőek az ír, a Walesi és a kelta, de hát amikor az ember azt mondja, hogy jahidda, és ezt ugye nagyon gyorsan megjegyzik a magyarok, akkor slonta, vagy Szanzsivár, akkor ezeket végig, akkor már látható, hogy a magyar és a finn nyelv között sincs olyan különbség, vagy olyan hasonlóság, amit azonnal észrevesz bárki. Én azt mondanám, hogy az alapvető szimpátia miatt nem voltak olyan nagy félreértések, amelyek más nemzetekkel, más nyelvekkel kapcsolatban előfordulnak. Nagyon érdekes. Köszönöm szépen, Diakamariaun, hogy Velszül mondjam. Mindig öröm veled beszélgetni, és szívesen olvasom ugyebár mindig a visszaemlékezéseidet a különböző utazásokról, különböző velszi magyar tapasztalataidról. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Diakamariaun.